5, 4, 3, 2, 1, és mehetünk. Okosan még. Bazd meg. Jó, menjünk. Kösd be magad, Menjünk. És 50 sima jobb. még van idő. Jó, menjünk. Meg És a vagyok. parkolóból megyünk ki. És gumissal megyünk majd ki. Úgy van, egy 50, egy sima jobbunk van, és utána szűk kerülős lassító. És a szűk kerülős lassítónk van. Meg vagy? Mehetünk, igen. Szűk kerülős lassító, majd 50, egy sima bal, utána 50, és szűk kerülős lassítónk van. És a szűk kerülős lassítónk van. Csináld csak Így nyugodtan. van, mehetünk ebből lefelé. Majd 25 dob, utána sima jobb. 25. És fönt lesz a bal kettő gumis, és rajta a jobb egy, ezen rajta a jobb egy, majd 100 bukkan utána, és 150 bukkanban a sima bal, és rajta a sima jobb, utána 100, és sima bal lassítónk van, és a 4 soros lassítónk van. Úgy van, ebből 25-öt megyünk. Egy sima jobb gumis, utána 50 bukkan, és 350 bukkan, és a 300-at megyünk. Egy sima jobb és sima ballal fogunk bemenni a parkolóba, és rajta lesz a jobb 6, ezen rajta a jobb 6, majd egy gumissal megyünk ki, és a 400 meg vagyok. Meg vagyok, és a bal 5 elágas gumis, és ezen rajta lesz a jobb 2 gumis, ezen rajta a jobb 2 gumis, majd egy bal 1 gumis, a bal 1 gumis, és 150 utána, és a jobb 3 emelni fog. A jobb 3 emelni fog, ne integessél. Ebből 50-et megyünk, úgy van egy sima jobb gumis, 200 és lassító. 200 és a lassítónk van. Ebből egy sima bal hosszúval fogunk menni, úgy van. Sima bal hosszú, utána 50, egy sima balunk van, utána a sima jobb gumis, majd a sima bal gumis, 100 utána, és a 4 soros lassító. 100 utána, és a 4 soros lassító. Ebből 150, és a jobb 3, 33, gumis hosszú. Jobb 3, 33, gumis hosszú. És 25-öt megyünk ebből, és a bal 3, 33 gumis hosszú, okosan. Majd 25, és a sima jobbon rajta a 4 soros lassító. 25, és a 4 soros lassítónk van. Ebből egy sima bal hosszúval megyünk. Ebből egy sima bal hosszú, majd 50 föl, a bal 2 gumis, rajta lesz a jobb 2 gumis, és rajta a bal 2, és rajta a jobb 2 gumis, és a bal 2-ben a cél, a bal 2-ben a cél, úgy van, okés. De átfért volna 5-be. Átfért volna eddig 5-be? Nem baj. Szép.